Dunaújváros szívében, pár perc sétára a Béketértől található iskolánk, a Dunaújvárosi SC Kereskedelmi és Vendéglátóipari Technikum és Szakképzőiskola, vagy ahogy mindenki ismeri, a KERI. Szakmát szeretnél? Vagy inkább érettségit? Esetleg mindkettőt? Nálunk bármelyik opció lehetséges. A turizmus, vendéglátás, a közlekedés és szállítmányozás, illetve a kereskedelem ágazaton belül számos lehetőséget kínálunk arra, hogy megtaláld álmaid szakmáját. Bármelyiket is választod, a tanulmányaid alatt kapott ösztöndíj, az Erasmus Plus program nyújtotta külföldi szakmai gyakorlat lehetősége, vagy a duális partnereknél végzett munka segíteni fog abban, hogy megalapozd a jövőd és a szakmád legjobbja lehess. Ha vonz az online kereskedelem világa, ha tudni akarod, hogyan kell kidolgozni egy nyertes marketing stratégiát, vagy működtetni egy webáruházat, akkor a kereskedő és webáruházi technikus képzés a legjobb választás számodra. Jó stratéga vagy, szeretsz rendszerben gondolkodni, te szeretnéd mozgatni a nemzetközi kereskedelem és szállítmányozás szálait. Akkor nem kérdés, logisztikai technikus leszel. A szakma és az érettségi megszerzése után akár egy nemzetközi cégnél is bizonyíthatod, jól döntöttek, mikor felvettek. A turizmus vendéglátás ágazaton belül 4 érettségi és szakmai bizonyítvánnyal záruló lehetőséget kínálunk számodra. A szakács, a cukrász, a vendégtéri szaktechnikus képzés mellett a következő tanévtől akár idegenvezető is lehetsz, ha a KERIt választod. Korszerűen felújított tanéttermünk inspiráló környezet lehet minden olyan tanuló számára, aki a szakács vagy cukrászmesterséget művészi szinten kívánja művelni. De mindannyian tudjuk, hogy hiába a csodás főfogás vagy egy remekbe szabott tányérdesszert, a pincéren múlik, hogy visszatérő vendégek leszünk-e. A Centrum tanétteremben folyó iskolai gyakorlat tökéletes próbája annak, milyen kihívásokkal találkozhat egy vendéglátós a munkavilágában. Az ágazati alapvizsga után a te kezedbe kerül a döntés, hogy melyik szakma mestere leszel. Ha 3 év elteltével a szakma megszerzése után mégis szeretnél érettségit tenni, esti képzésben, akár munka mellett is folytathatod nálunk tanulmányaidat. Az élményközpontú pedagógia gyakorlóiként tudjuk, hogy a Z és az alfa generáció gyermekei már a digitális világ szülöttei, így nekünk is haladnunk kell a korral. A Dunaújvárosi Szakképzési Centrum támogatásának köszönhetően az elmúlt években számos fejlesztés valósult meg a KERI-ben. Megújult digitális eszközparkkal, okostáblákkal és 3 korszerű gépteremmel várjuk diákjainkat, valamint megkezdődött a tantermek klimatizálása is. De a KERI több egy iskolánál. Egy összetartó család része leszel, ha minket választasz. Egy olyan közösség tagja, aki akár még a tanórák után is szívesen tölti az idejét, például egy láptolledzésen vagy az iskolai szerkesztőségben. Ha szeretnél többet megtudni rólunk, keresd TikTokon és Instán is a DSC KERIt, mert a kemény munka mellett van egy másik arcunk is. Tarts velünk a következő 3 vagy 5 évben. Jelöld a kereskedelem, a közlekedés és szállítmányozás, vagy turizmus vendéglátás ágazatot. Tudjuk, hogy jó döntést fogsz hozni. Mi már nagyon várunk téged. És már csak annyit szeretnénk, hogy... Legyél te is, KERI!